and the shop assistant saying me. There is no joke. Adjál máshogy! Szólj erre a barátokra! Nézzél már. Hát testvérem, ki vagyok ide? Ki vagyok ide körülöttünk? Mit csinálja? Mi? Mit csinálja? Ki vagyok ide körülöttünk? Rappelj. Testvérem. Ki vagyok ide körülöttünk? Mit rappelsz? Nem tudom. Rappeljek a nőről. Mit érzek? De tudom, hogy játszik vele, mozogási, intogat engemet. Mit csináljak vele, oda megyek hozzá, megmondom a szemébe, hogy mit akarsz tőlem, baby. Lucsitól nem kell félni, mert nem fogom a ruhákat tólad, de tépni, baby. Mert tudom, neked most már így a jó, hogyha velem maradsz, akkor nekem így a baró. Figyelem mindenkinek, baby, ha velem maradsz, egyből jobb lesz, kérlek. Ne tedd ezt én vele, mit csinálsz, minden nap velem vagy. Minden nap látsz engem, a diskolában, a kályákban. Aha, nekem most így a jó, osztálytársak vagyunk, neked ez a baró. Mivel hogy itt vagyunk, most megmutatjuk nektek az igazig a háromról a gyerek itt vannak veletek, gyereke vele meg figyelem, embereket vagyok veletek, mondjátok, hogy mondjuk meg. Kicsi ezt tetszett, hogy én vagyok az igazi roma gyerek, most megmutatjuk mindenektek. Karabellem neked a vettet, baby, hogy itt vagyunk mi, ha neked is mi. Az igazi kicsi a roma gyerek, verebek emberek még. Ez itt a Lucsinak a háza, tudjuk, hogy mindenki lázba van most állva, hey. Hát ide jönnek a gácsik hozzánk, testvérkem, csak vicc volt, mivel hogy itt áll az egyik hely. De tudom most, hogy tudod néz rám. A szabad testvéremre szóltad magad, itt van a gácsit. Oda mész hozzá, neked egy tasit le fog vágni. Mit csinálsz, Zoli, megcsolsz engemet? Mit csinálsz velem, mindjárt adok neked etkenyedet. Zoli, mit csináltál, hazamentél, nem ettél semmit. Afrikás kopi helyett inkább meg kéne fogynod. Nagyon dagadva. Azt hiszed, hogy te vagy itt a raj, Szoszival. Mert tudom, nekem most már így jó. Mert gyere be velem, hogy itt mondod neked Mistoly. Szoszi veled, bátya, láttam nagyon sokat hisztál, freestyle-oztál, testvérem, és így volt a baró. Így a jó, mert így a jó, meg vagyunk, mint a show. Hát erről vagyunk mi híresek, hogy jók vagyunk a rapben, jazzben, rockban, mert tudjuk mi, hogy a tehetségesek, mint nálunk kezdődnek. De gyereke verebek még, most neked is itt vagyok ki veletek még. Hát gyere be velem és nézd, hogy ezek az emberek azok, a ragyok, nagyok, azok, ráadásul veletek maradok, tarolok, szaladok, farolok, ha pedig akarod még. Gyere be velem és nézd, akik vagyunk, mint testvérkeim, hogy kirepeljük a magyaroknak a szemét. Tehát ez az igazság, hát így van, ez testvérkeim. Figyelem mindenkinek, Robert Bomba, itt vagyok nektek. Gyerekek veletek a házamat, itt vagyok veletek. Figyelem mindenkinek, ezeket föl. Lucsi baba vagy a testvérem, indulhat a flirt. Mindenki tudja, amit akarok veletek, most nektek én. De gyere be velem, megnyomatom én nektek. De veletek pulatok, tudatok veletek, gyerekek veletek vagyok, gyerekek, gyertek veletek velem. Aha, mert tudom, hogy nekem egy így jó. Amit akarok, én most én vagyok a legjobb. Be velem a népen, meg velem a zsóvó. Tudom, testvérkem, most neked most így jó. Nektek így jó, nektek így jó. Kígyó, hát nekünk kígyó. Figyelem mindenkinek, megjött az epi zsóvó. Itt rosszat viszélsz rá. Nektek így jó, hát nekünk így jó. Figyelem mindenkinek, megjött az epi zsóvó. Ide nem beszélek mellé, csak is az igazat mondom. Szokjatok hozzá, gyerekek, én vagyok a topom. Logaláncunk, csinos lányok, veletek rászól. Beindulok, baby, én a csokodra várom. Tudtam és láttam az odabat, vágtam és tett. Mert így a jó, gangst. Ha neked is így lesz jó, amikor lemegyünk mi testvér a térre. Hát akkor mindenkiben van testvér a télve. Arra, hogy erre a nagy darra megyek, hogy mindenki neked is mondom, hogy gyerekek megint az a gács. Átjön mindjárt szétesik, könnyűre dobálja magát és pénzért megveszi. Ezt itt nem eszik, mégis megveszi. De szóval a gácsi nagyon gizda, csak mindig leittattam. Ja, tudod, szerelmes vagyok, a világban tud meg, hogy nagy íve szarok. De mindenki semmi más, csak is a lányok. Tudnak, hogy én a legcsúlyosabbakra vadászok. Mert nekem így a fel, amikor kimegyek a célre egyből. Nekem megjön a kedvem, a lányokat én meglátszok. Egyből a bugyijukba, egyből bele vadászok. Aha, keregetem a bugyikat, hogy mit csinálja. Kanos tényleg nem tehetek volna bátya. Ilyen is vagyok, testvérem, ilyen is maradok. Jöttek a napok, elkikte magam magyarok. Jó, hogyha most neked mondjuk mi
gypsy hát nekünk kigyarjuk, hát nekünk kigyarraj. Hogy csinálod az igazig, népeket, gyerekek, békát. Itt van az igazig, a csika, gyerekek, ezek a nagyok, rajok, vagyok veletek én. Ha van, amit van a Luzsi, aki egy roma gyerek, és lögeti neked az igazig, a fekete freestyle szövegekre. Figyelem mindenkinek, itt vagyok most nektek. Veletek vagyok, élek a szövegen webben. Vagy nem, én nem tetszett, most neked a stílus. Tessénem megütött téged, most már a cigány himnusz. Szoszi veled, amit most nektek vágyja. Itt ebben vagyok, a 8 kerületben zárva. Nem tehetek róla, ilyen az én vagyom. Cigány vagyok, és testvédem, milyen is maradjon. This is where we are right now with the house of the gypsies if across the world. Hey, and this is how we gonna do it now. If you go with it, that means you gotta put it in me. So if you know this, you gotta be focused on me, cause you know it's going down on this town. So you better know this, baby. If you're gonna go with it, you gotta go crazy. We are ready. Down. Are you sleeping? Yes.